Csak a remény maradt a nyárád mentén. Az árvízvédelmi munkálatok során mind a folyó mellett levő gazdaságokat, mind pedig a növényvilágot tönkretették. A kistérségi társulás szakemberei azt mondják, a természet egy kis külső segítséggel begyógyíthatja a sebeit, a gazdáknak pedig kárpótlást ígért az önkormányzat. Tény, hogy ez a munkálat nem fog nyomtalanul maradni. Ezzel a kijelentéssel fogadta stábunkat Nyárád Mente Kistérség Társulás igazgatója. Kovrik Zoltánt azt követően kerestük meg, hogy a Nyárád árvízvédelmi munkálatait az érintett községek lakói közül többen is kifogásolták. A kivitelezési határidő novemberben jár le, a munkálatoknak évek múlva is nyoma lesz. A Backamadarasi Barát Istvánnak fél kertje bánja a munkálatokat. Gyönyörű szép zöldségesünk volt, itt a kapuba volt egy szép diófa, itt megint egy szép diófa, minden évben kaptam utána ezer lejt, most attól is elestem, erős nagy káraink vannak, nincsen zöldségünk. De nem csak az egyes gazdaságokban, a folyó élővilágában is mély nyomot hagytak az árvízvédelmi munkálatok. A fák kidőlve, a növényzet kiírtva, a folyó medre kiszélesítve, a vízszint lecsökkentve, halak csak mutatóban. A híradónknak nyilatkozó biológus azt mondja, a növényzetet mindenképpen rehabilitálni kell. Előre van tervezve a rehabilitáció, most ez kellene következzen a következő lépésbe. Vannak olyan részek, amin teljesen növényzet nélkül maradt. Ezek főleg az első kritikus szakaszok, amik kirobbantották az egész botrányt. Ide ültetni kellene fákat, mindenképp meg gyepesíteni kellene. Kovrik Zoltán azt mondta, a Nyárád Mente Kistérség Társulás azonnal közbelép, ha a kivitelező nem tesz eleget a vállalásainak. Mi megpróbáljuk követni az élővilágban, illetve a növényzetben ugye bekövetkező változásokat, és hogyha látjuk, hogy negatív irányba történik, megpróbálunk valamilyen szinten hatni ezekre. A szakemberek szerint ahhoz, hogy a még el nem ültetett fák és a fű újra zöldbe borítsa a Nyárád Mentét, több évnek kell eltelnie, ahhoz is, hogy a kárvallott gazdák megkapják a nekik járó támogatást.